Neves voltunk, ért Uram, ó neves meg! Tiszta szívet és szent lelket adj nékünk. Hallgass meg, Fiad nevében, ha kérünk. Elegem van már ebből a sok munkából. Mi baj, fiam? Nincsen ennek a sok gürcölésnek semmi értelme. Mit szeretnél? Mulatni akarok, élvezni az életet, nem itt robotolni reggeltől estig. Jól meggondoltad? Igen, ezt választom. Atyám, add ki a vagyon rám eső részét. Uram, mit cselekedtem rosszul, hogy elhagyott engem? Ó, atyám, vigyázz rá! Remélem, még visszatér. Fiam, ne tedd ezt velem. Az én atyámnak hány bérese bővelkedik kenyérben, én pedig itt téhen halok. Hazamegyek az én atyámhoz. Bárcsak maradtam volna otthon. Azt hittem, hogy a pénz mindent jóvá tesz. Akármi vár is, itthon jobb lesz.
Atyám, jövök haza. Atyám, védkeztem az ég ellen és te ellened. Hozzátok ki a legszebb ruháit és adjátok rá. Húzzatok gyűrűt a kezére és sarut a lábára. Azután hozzátok a hízott borűt és vágjátok le. Együnk és vigadjunk, mert az én fiam meghalt és feltámadott. Ó, atyám, nem érdemlem meg, hogy fiadnak nevezzenek. Elveszett és megtaláltatott. Elveszett és megtaláltatott. Mi jó, ha bűntől már szabad, az Úr szolgája van. A bűn szolgája gyávara, a Krisztusé szabad. A bűnben kín van gyűlölet, mi más-más minket öl. Örömköt egyben szeretet az Úr szívén belül. Már szolgád lettem Jézusom, kiértem áldozát. Más Úram nincsen, jól tudom, mert bűnből kihozál. Thank you.